Ezek a nemrég megnyitott jégvilág képei, melyre méltán büszke a nyíregyházi állatpark. Természetesen épp ezért az állatkertek éjszakáján a sarki fény lesz majd a középpontban. Nagyon izgalmas nyáresti programmal kedveskedünk a vendégeknek augusztus 30-án, hiszen most először a nyíregyházi állatpark is csatlakozott az állatkertek éjszakájához, így este 9-től éjfélig különleges izgalmas programokkal várjuk az ideérkezőket. A park több pontja gyalogosan is megtekinthető, a fő koncepció a keresd a sarki fény, tehát nyilván amellett, hogy a jégvilág jégpalotájába betekintést engedünk, lesz jegesvedel látványtetés, sőt nem titok, hogy a kulisszák mögé is bepillantást engedünk. Emellett nyitva lesz a zöldpiram és óceánárium és az India ház is, ahol mind-mind meglepetés vendégekkel fogjuk fogadni a vendégeket. A különleges rendezvény korlátozott létszámban látogatható, mindössze 2000-en pillanthatnak bele az állatpark éjszakai életébe. Nagyon fontos tudni, hogy csak is az előre megváltott, erre az eseményre szóló online belépőjeggyel lehet majd megtekinteni a programokat. Lesznek kulturális rendezvényeink, nyáresti zenéink, akrobatáink, sőt tűz zsonglőreink is, de talán a legizgalmasabb, és ezekben a pillanatokban is már folynak a munkálatok, ez a kulisszák mögötti program lesz, mert például megláthatják azt is a vendégek is, hogy milyen egy takarmánykonyha, hogyan és mit teszik 5000 itt élő állat. Ahogyan a szervezőknek sincs jól bevált gyakorlatuk az éjszakai látogatásokat illetően, úgy az állatoknak sincs. Petró Zsuzsa elmondása szerint hetek óta tart a körültekintő szervezés. Elárulok most egy kis kulisszatitkot, igazából hetek óta bejárunk este, és megnézzük, melyik állat hogy reagál, melyik állatot hogyan tudnánk aktívabbá tenni. Különleges fényfüzérek lesznek, lampionok lesznek kialakítva, tehát egy nagyon varázslatos estével készülünk ezen a napon. Az est folyamán egy különleges fakultatív programmal is készülnek. A Night Safarin egy elektromos kisbusz viszi a látogatókat a park egyébként lezárt területeire, akik ilyen módon nyerhetnek bepillantást a közel 5000 állat péntek estéjébe.